Nagyszerűen kezdett a Sereghajtó Bonyhád otthonában a Nyíregyházi együttes, az első negyedben 35 pontig jutva 17 pontos előnyre tettek szert a vendégek. A második 10 perc is hasonlóan alakult, a nyíregyháziak kitűnő százalékkal dobtak, így a nagyszünetig elérték a 71 pontot. Ezzel a fontos dolgok gyakorlatilag eldőltek, a folytatásban mindkét edző lehetőséget adott valamennyi játékosának, de a két csapat közötti különbség nem változott. A két cápák végül 111 pontot dobva szerezték meg sorozatban 6. bajnoki győzelmük. Úgy kezdtük el ezt a találkozót, ahogy szerettük volna. Természetesen örülünk annak, hogy egy bonyhári győzelem már elvárás számunkra, és végre idegenben is tudunk úgy játszani bizonyos szituációban, ahogy kell. De azt hiszem, hogy ez a mérkőzés úgy alakult, ahogy szerettük volna. Nagyon szépen kezdték el a srácok a mérkőzést. Az első fél időben 65 vagy 68%-kal dobtunk, 71-72 pontot, nem hiszem, hogy ennél többre lehetne számítani egy első fél időtől, vagy többet lehetne várni egy első fél időtől. Nagyon szépen játszottak a srácok, bizonyos dolgokat tudtunk gyakorolni, és úgyhogy nagyon örülök ennek a találkozónak. Az utóbbi időben látom már a csapat hozzáállásán azt, hogy tudnak koncentrálni, és tudnak jobban koncentrálni, mint korábban. Nagyon örülnék neki, hogyha ez így maradna a bajnokság további részében is, mert nekünk szükséges az, hogy bizonyos mérkőzéseket, fontos mérkőzéseket tudjunk nyerni idegenben is. A forduló további eredményei a következők: Nagykőrös MDK Török Bálint 72-63, PVSK Vasas Akadémia 75-83, Békés Budafok 85-100, Budapesti Honvéd MAFSZ 73-98, Oroszlány BKG Prima Ese 80-82 és Veszprém MAFSZ Miskolc 111-76. A nyíregyháziak szerdán délután 16:30 a PVSK csapatát fogadják. Elvárható természetesen a hazai győzelem a Pécs ellen, akármilyen játékos kerettel érkezik a Pécs, de azért nem kérdés, hogy komolyan kell vennünk, hiszen A-csoportos játékosokkal fognak hozzánk érkezni, akiknek van tapasztalatuk, akik jól játszanak, ráadásul Demeter Attila az egyik legjobb játékos a B-csoportnak. Úgyhogy úgy gondolom, hogy egy jó mérkőzést fognak látni azok, akik látogatnak, és szeretném kérni, hogy annak ellenére, hogy ez szerda, jöjjenek minél többen, próbáljunk meg jó hangulatot teremteni itt az arénában. Az NB1 piros csoportjának tabelláját a 100%-os Veszprém vezeti a 18-2-es mutatóval rendelkező MAFSZ és a 16-4-jel álló Oroszlány előtt. A 14 győzelem mellett 6 vereséget szenvedő Nyíregyháza Blue Sharks az 5. helyen várja a folytatást.